Isten igéje vár, hívó szabad lelkünk mélyén vízhangra talál. Égen földön zengje hát a megváltott világ, Krisztus az Úr, szent kegyelme árad reál, újra ég. A negyedik alkalommal megrendezett Máriagyűdi zarándoklat valójában egy régi ősi hagyományt elevenít fel, hiszen több évszázadon keresztül Pécs és Máriagyűjt között rendes évi gyalogos zarándoklat is volt. Ezt mi szeretnénk őseink felé is tiszteletünket kifejezve felújítani. Hál' Istennek a hívek egyre nagyobb számban vesznek részt, és nagyon nagy tetszést arat ez a zarándoklat. Mint ahogy egyébként önmagában a zarándoklat, mint vallásos cselekmény, nyugodtan lehet mondani, hogy Európa szerte egy megújulást él át. És ennek valószínűleg az lehet az oka, hogy nagyon sok ember rendelkezik alapvetően vallásos tapasztalattal. De egyre kevésbé vállalkoznak arra, hogy tételesen kötelezzék el magukat egy-egy vallás mellett. És a zarándoklás tipikusan az a vallási forma, ahol egyszerre vagyok jelen, és egyszerre vagyok kívül. Nem kell fölfednem, hogy mit gondolok, mit viszek. Tehát egyszerre közösségélmény, ugyanakkor legbensőbb élmény is. És valószínűleg ezért is népszerű a zarándoklás. Nagyon sokszor lehet találkozni olyan emberekkel, akik nem feltétlenül tételes vagy kifejezetten keresztény meggyőződésből vagy vallási tapasztalattól indítva vesznek részt ilyen zarándokúton, hanem egy élmény, ami a misztikum felé nyitja meg a lelkét, vállalkozik az útra, és az úton persze sok minden történik, ami visszahat a mindennapoknak a napi gyakorlatára. Természetesen én nagyon örülök annak, hogy Máriagyűd is egy ilyen hosszabb zarándok út végső állomása, azzal, hogy Máriagyűd egy katolikus zarándokhely, Máriakegyhely, mindenkit szeretettel fogadunk, örülünk, és reméljük, hogy az itt kapott kegyelmek sok-sok embert megérintenek. Köszönöm még a reggelt is, a könnyű ébredést. Tudom, Uram, hogy minden nap új esélyt jelent. Szeretném, ha béke lenne odakint s ideben. Felajánlom most neked a nap minden pillanatát, minden örömét és minden bánatát. Adj szorgalmat, adj türelmet, adj szeretetet, hogy úgy szolgáljak, ahogy csak lehet. Zarándokút végén természetesen az ember azt mondja, hogy testileg elfáradt, hiszen egy 24 kilométer megtétele az egy jó eső fáradtságot ad a testnek, de a zarándokút lelki része az pedig pont ellenkezőleg erőt és energiát adott. Az a csapat, aki itt több ezres tömegként végigjött, végigimádkozott és énekelt, végigbeszélgette az utat, az mind-mind szerintem azt mondhatja velem együtt, hogy fáradt testtel és felfrissült lelkkel érkezett. A lélek felfrissülésért jöttünk ma ide Máriagyűdre, és magam részéről azt mondhatom, ezt maximálisan megkaptam. Pont ma, a mai világban, amikor Európa szerte népszerű, divatos zarándokútak vannak, akkor van igazán helye egy magyar zarándokútnak, hiszen soha se felejtsük el, hogy a zarándoklat az nem csak az útvonalról szól, hanem Jóisten és a léleknek a megkereséséről. Tehát nem kell azért Spanyolországban elutazni, hogy megtaláljuk önmagunkat, és nem kell azért Franciaországba menni, hogy egy zarándokutat végigmenjünk, hiszen itt Magyarországon is erre megvan lehetőség, amivel ezt meg tudjuk tenni, úgyhogy nagyon fontos, hogy egy magyar zarándokutat minél többen ismerjenek, és minél jobban híreszteljünk. A zarándokút az mindig is értéket,
erkölcsi értéket képviselt, erre pedig a mindennapok során nagyon nagy szükség van, hiszen ma az életünk legnagyobb részében nem ezt az erkölcsi tartást és üzenetet tapasztaljuk, amit a zarándoklat és a zarándoklaton keresztül a Jóisten és Jézus Krisztus mutat nekünk, úgyhogy minél több zarándokút van és minél többen vesznek azon részt, az azt jelenti, hogy minél többen megértik azt az üzenetet, amit egy ilyen zarándoklat ad. Olyan tapasztalatokat szerez az ember a zarándoklás során, ami a picit művi mindennapi világunkból kimarad, kikerül. Mert sok mindenben részt vehetek úgy, hogy valójában nem vagyok részese. A zarándokúton ezt nem nagyon tudom megtenni. És ezek a fizikai erőfeszítéssel is járó zarándoklatok sok-sok lelki kaput nyitnak meg az ember számára, az önismeret felé, az önmegismerés felé, azzal kapcsolatban, hogyan reagálok a nehézségekre, mi az, ami föltör a lelkemből, mi az, ami gondolataimban vissza-visszatér, nyilván azzal kell valahogyan foglalkozzak. Ugyanakkor az mindenképpen veszélyesnek gondolom, ami nagyon terjedőben van, miszerint sokan elvszerűen vallják, hogy maga az út a cél, hogy úton vagyunk. Nagyon fontos az út. Az úton nagyon sok minden történik az emberrel, de ha annak az útnak nincs célja, ha nem egy otthonnak a tárt kapuja vár, akkor az nagyon, nagyon fájdalmas tud lenni. Ezért örülök, hogy Mária Gyűdre egyre többen jönnek, mert ez egy otthon, és az otthonnak a tárt kapuja és meleg fénye várja azokat, akik ide betérnek.